Hello srácok, hello! Most az Amelkrokatú BS csatornát nézitek, és ebben a videóban megmutatom nektek a 10 legrosszabb karakter a Brawl Stars-ban. A 89. legjobb karakter és a 10. legrosszabb karakter szerintem Bonnie. Egyébként Bonnie-t lejjebb akartam rakni, mert amikor nem jött be a Hypercharge-ja, akkor eléggé rossz volt, és amúgy tényleg az egyik legrosszabb karakternek lehetett mondani, de most, hogy van Hypercharge-ja, és amúgy az rohadt erős, felcsúszott eléggé. A Hypercharge-ja az az, hogy amikor betöltődik az ultia, ráugrasz valakire, és ráugrunk valakire, és azt stunnoljuk. És akkor az egy ilyen free kill, tehát és hogyha több emberre ugrunk rá, akkor megint free kill, igen. Az a baj, hogy Bonnie az amúgy lassú is, egy atakja van, tehát hogyha ellövöd, akkor utána jó gyorsan visszatöltődik, de akkor is csak egy atakja van. Az is van inkább 2000 damage-el nagyjából. Igen, lassú, meg nincsenek is rá jó színek, jó, de ez nem ok, mindegy. Az ultia, hát amúgy csak ilyen alacsony kupákon jó. Az ultia után pedig amikor kisebb lesz, de amúgy többet damage-el, meg amúgy gyorsabb is, akkor a legjobb. Akkor nevezhető úgy nagyjából a karaktert olyan 15. legjobbnak, vagy 14-nek. Azért hogy amikor kisebb, akkor többet damage-el, jobb, gyorsabb, meg ilyesmi. Tehát Bonnie a 89. legjobb karakter, és a 10. legrosszabb karakter. Jöttünk a következőre, aki nem más lesz, mint Lola. Lola egyébként gyengébb lett volna, vagy alattabb lett volna a 9-nél, nem tudok beszélni. Tehát akkor nem lett volna a 9. helyen, ha nem kapott Hypercharge-ot, de mivel az összes karakter kapott Hypercharge-ot, ezért neki is ki kellett találni valamit. Tehát akkor a Hypercharge az, hogy még 2 darab klónt rak le, és az 3-szoros damage. Tehát az amúgy az elég jó, tehát, és nem gyengék a klónok, tehát ő is. Tehát az a baj, hogy utánozzák, és amikor üldöz téged, és akkor pont rosszul üldöz téged, és akkor pont rossz helyre rakod le, akkor, de figyelni kell a klónodra is, hogy jön, meg ilyesmi. Meg azt is kell figyelni, hogy a klónod mit csinál, meg stb. És Lola sincsenek amúgy jó szó. De amúgy ez nem ok. Tehát ez nem ok, srácok. Ezt nehogy úgy értsétek, hogy ott. Meg amúgy is az a 10 legrosszabb karakter szerintem. Ettől másnak más a vélemény. Tehát hogyha valaki Lola main, akkor ő is azt mondja, hogy Lola a legjobb karakter, de ezzel egyetértek, mert amúgy van egy barátom, aki nem nagyon szereti Chestert, és én meg ezzel nem tudok egyetérteni, mert Chester pedig én szeretem. Hát ő egy jó karakter, szerintem. De nyugodtan leírhatjátok kommentbe, hogy mi szerintetek a 10 legrosszabb karakter, de van egy jó hírem, jövő héten pedig jön a 10 legjobb karakter. Tehát akkor, ahogy mondtam, nyugodtan leírhatjátok kommentbe, hogyha ti szerintetek mi a 10 legrosszabb karakter, vagy ilyesmi. Nem fogok semmit sem csinálni, vagy ilyesmi, lehet, hogy majd felolvassuk egy videóban, de most jöhet a következő. A 8. legrosszabb karakter, és a 91. legjobb karakter, az nem más, mint Colonel Ruffs, de amúgy Ruffs csak simán. Ruffs is amúgy rosszabb lett volna a 8. helyezésnél, mert ő is kapott Hypercharge-ot. És ez a Hypercharge ez nagyon megerősített, hiszen erősebbet és nagyobb az ultjának a hatása. És akkor többet is damage-el. Ruffs, tehát szoktam mondani néhány karakternél, hogy többjátékos módra jó, vagy hogy olyan többjátékos karakter. Az azt jelenti, hogy többjátékos módra jó, de most nem mondtam. És az azt jelenti, hogy mert Ruffsnak van ultja, és azt a csapattársa is felveheti azt a pajzsot. És az erősítés hillelés, amikor kevés HP-ja van. Tehát ez
mert ez egy ilyen többjátékos karakter. Ruffsra sincsenek amúgy olyan jó skinek, ez nem ok, még mindig nem ok, igen. És amúgy nagyon lassú a karakter. Az atakjának konkrétan 40 000 évet kell várnia, mire betölt. Nem is damage-elnek olyan sokat, kevés a HP-ja, rossz karakter. Még az ultia talán még elég jó, mert amúgy illel meg, és még a gadgetjei is amúgy elég... de az a gadgetje, ami bombáz, tehát a kijelöli azt a helyet, és akkor bombáz oda, az amúgy elég jó. Tehát azt amúgy... igen. Nem tudom melyik a másik gadgetje, de azt helyzetjátok amúgy kommentbe. Igen, de szerintem Ruffs az nem túl jó karakter. Ruffs akkor a 91. legjobb karakter, és a 8. legrosszabb karakter. Szerintem, igen, szerintem, mert lehet, hogy más nem ért egyet velem. A következő, tehát a 92. legjobb karakter, és a 7. legrosszabb karakter, az nem más, mint Trunk. Trunk egyébként, amikor bejött Trunk meg Ali, úgy gondoltam, hogy Ali egyből fel fogom pusolni azon a héten 1000 kupára, hiszen olyan erős volt, meg Zsomaci is, meg Csuci is csináltak élőadást, amiben felpusolták Alit 1000 kupára, de na, valahogy utána azt mondták, hogy ő a legjobb karakter, meg Shade-re is ezt gondoltuk, amikor megmutatták nekünk a Brawl Talkban. Ez így is volt, meg ilyesmi, csak az a baj, hogy kapott rendesen a Palimről az Alit. És az Alit annyira lenörfölték, hogy az egyik legrosszabb karakter lett, de a Hypercharge sokat segített neki, igen. De most térjünk vissza Trunkra. Trunk egyébként, én sem úgy gondoltam, hogy Trunkot visszapusolom, de felpusolom 1000 kupára, de amúgy nem csináltam, mert amúgy egy rossz karakter, igen. Jó cuki, meg jó a sztoria, meg ilyesmi, meg minden, de most jött be neki is Hypercharge, meg ilyesmi, meg hagyjuk már, nekem valahogy nem adja. Nekem nem nagyon tetszik, ez a baj. Tehát Trunk a 92. legjobb karakter, és a 7. legrosszabb karakter egyben. Jöhetünk a következőre. A következő, tehát a 93. legjobb karakter, és a 6. legrosszabb. Az egy más, mint Bell. Igen, itt van. Sokan mondhatják, mert sokan Bellmének, hogy Bell az egy jó karakter, meg ilyesmi, de igen, szerintem is egy jó karakter, csak én nem tudok vele játszani, ezért belerakom a listába. De sajnos ez szerintem Bellre nincsenek is amúgy jó skinek, tehát de ez nem ott megint. Kevés a HP-ja, keveset damage-el az útja, nem csinál semmit. Tehát ő is csak ilyen kis kupákon jó, tehát nem jó amúgy ilyen magasabb szintűeken, nem szabad gondolkozni benne, és ő is egy egy többjátékos karakter, aki, tehát hogy amikor belelövünk valakibe, a legközelebbi mellett hogy távolságra kell lenni egymásnak. Az a lényeg, hogy akkor adják átfelé maguknak a damage-et, és ez amúgy eléggé jó, de ez nem teszi amúgy nagyon erős. A Hypercharge pedig megint nem csinál semmit, csak nem is damage-el, nem is heal-el, meg semmi. Tehát Bell a 93. legjobb karakter, és a 6. legrosszabb brawler. Hé, figyelj! Ha ezt hallod, akkor iratkozz fel, és dobj egy lájkot, mert ez nagyon sokat segít nekem, és amúgy dobj egy lájkot, ha tetszik ez a videó, meg iratkozz is fel, ha szeretnél további Brawl Stars-os tartalmakat látni. Tényleg kifogyhatatlan ötletekben vagyok még mindig gazdag, csak meg kell azokat valósítani, de igen. Tehát iratkozzatok fel, és dobjatok egy lájkot, és igen, kommenteljetek meg, ilyesmi. Na de akkor vissza a videóhoz! A következő karakter az Chuck lesz. A 94. legjobb karakter, és az 5. legrosszabb brawler. Kérdezhetitek, hogy most Marci, vagy Emelkrokatú. Ez komoly! Itt van ez a 300 gemes Chuck skinem, és akkor lehet, hogy mondhatjátok, hogy Chuck nem, csak kinyitottam ezt a
skintre. Emlékszem, amikor bejött, akkor volt ez a 100 darab ingyen Stardropos event. Akkor még amúgy elég erős volt. Nem volt akkor rossz. Csak létezik olyan, hogy nerf. És akkor elkezdték rohadtul nerfölni, és már csak egy játékmódra jó a helyszre. Konkrétan. De a Hypercharge elég sokat segít rajta, hiszen Bounty-ban sem rossz. Meg amúgy csak mindegyik rohadra jó, de csak jó menekülő karakter, ilyesmi, de amúgy jó skineket is csinálnak rá, Supercell mékeseket, meg ilyesmi. De nekem tetszenek amúgy igen, meg ilyesmi, de Jack az is, ő egy rossz karakter. Csak egy játékmódra jó a helyszre, meg a Carlos Bounty-ra. Meg kiskupára amúgy mindegyikre jó, mindegyik játékmódra jó, de amúgy lassú is, meg keveset damage-el, minden probléma, minden baja van, de a Hypercharge sokat segít rajta. Tehát Chuck a 94. legjobb karakter és az 5. legrosszabb brawler. Szerintem igen. Következő, Oli a 95. legjobb karakter és a 4. legrosszabb brawler szerintem. Oli egyébként, amikor bejött, eléggé erősnek számított, csak elkezdték nerfölni, igen. Amúgy Oli is rosszabb helyezést kapott volna, mint a... Mindegy, az olyan, hogy rosszabb helyezést kapott volna Oli, de sokat segít rajta a Hypercharge, tehát azt ki lehet mondani, hogy sokat segít. Emlékszem, még néztem nem régen, Tor 011-től azt, hogy felpusolta Olit 1000 kupára, és ő is mondta, hogy elég szenvedés volt neki, és meg is értem. Oli az egy nem a erősségéről híres. Szerintem az egyik legrosszabb tank. Sőt, ki lehet mondani, hogy a legrosszabb tank. A Subway Surfers eventben most hoztak rá egy jó szintén. Eltalálták a Subway Surfers Jacket, azt hiszem, így hívják. Jake-et, nem tudom. A Hypercharge sokat segít rajta, igen. Van egy jó gadgetje meg minden, de Oli... Nem, még így sem kap jobb helyezést. Oli a 95. legjobb karakter, és a 4. legrosszabb brawler, szerintem. Jöttünk a következő brawler, aki nem lesz más, mint Hank. Hank, tehát egyébként van egy barátom, aki nagyon szereti Hanket, és amúgy méneli a karaktert, már megvan neki az 1000 kupa, annak gratulálok nekem amúgy. Hanket én nem gondolom erősnek, ő meg Chester nem gondolja. Tehát ugye meg Chester, tehát ez így van, de elfogadjuk másnak a véleményét, hogy minden. Én nem tudok Hankkel játszani, vagy tudok meg, amúgy nincsenek is rá olyan jó skinek nekem, meg itt van ez a 29-es Hank skin, ez a sárkány, nem tudom mi ez. Jó healer, meg ilyesmi, de keveset damage-el, tehát ő is ilyen kis kupára jó, ilyesmi. Igen, meg amúgy az a jó képesség, hogy át tud lőni a falon, meg ilyesmi, de Hank az lehet mondani, hogy ő egy. Meg amúgy is az attackát sem tudja tartani, és amikor figyeltek, amikor bemegy a buszba, nem hallok meg. Az a lényeg, hogy amikor bemegy a buszba, akkor látszódik az attackja, amikor készíti, tehát ez egy nagyon nagy hátránya a karakternek, tehát Hank a 96. legjobb karakter, de a 3. legrosszabb brawler egyben. Ez is következő karakterre szemre. Most Sam nemrég kapott Hypercharge-ot, nemrég ez most amikor volt, az a lényeg, hogy kapott Hypercharge-ot. Jó, erősebbé vált, hogy ilyesmi, de ez nem sokat segít rajta. Konkrétan, amikor már elveszti az ultiját, akkor már konkrétan sebezhető. Olyan szinten sebezhető, hogy meghalsz. Tehát, hogyha nincsen ultid, akkor meghalsz, igen. Ha nem szerzel egy ultit, azzal a nélkül, a medvecsapda nélkül, hogyha úgy szerzel egy ultit, akkor vissza tudod hozni az ultidat, de nem kell, úgyis nincsenek, vagy szemre nincsenek olyan jó skinek, meg ilyesmi, de lassú is, de amikor ledobja az ultját, akkor így lehet, hogy gyorsabb, lesz, de nem. Egyszerűen a szám nem jó. Még
amúgy lassú és csak keveset damage-el. Igen, az ulti nélkül pedig nem érsz semmit. Jó speed, tehát kap speedet, amikor eldobja az ultiát, meg ilyen. De amikor nincsen ulti, akkor meg konkrétan most alacsony kupákon amúgy én már most tudtok vele, pedig itt vagyok 200 kupán, 225 kupán vele. Egyszerűen nekem nem is tetszik, meg rossz is maga a brawler. Na, elérkeztünk a 98. legjobb karakterre, de az első legrosszabb karakterre, tehát a legrosszabb brawlerre a Brawl Stars-ban. Tehát ez a brawler nem más nincs. Szerintem sokakat nem leptem meg, mert amúgy jó, vannak tikmének meg ilyesmi, de ők meg más gondolnak a legrosszabb brawlernek, na mindegy. Az a lényeg, hogy tik, lassú. Jó, vannak rá jó gadgetek meg ilyesmi, de ez most nem nagyon segít rajta. Keveset damage-el, dobálós, tehát amikor ráugrik egy Edgar vagy valami, vagy közel ment hozzá egy Shelly vagy ilyesmi, akkor konkrétan már hallotta. Keveset damage-el, nem is annyira gyors, elég lassú, kevés a HP-ja, nincsen kisányú skinek, de a kozmetikai ízék sem. Tick az nagyon rossz. Jó, meg lehet menteni Edgartól, amikor ráugrik egy olyan kicsitre, ami ellöki, de az... És meghatszom, most rámondok egy Edgar. Tick! Az a 98. legjobb karakter, és az első legrosszabb brawler. Na hát köszönöm szépen, srácok, hogy megnéztétek ezt a videót. De szeretném szögezni, hogy ez mind csak szerintem, tehát ez lehet, hogy másnak más a véleménye, de amúgy nyugodtan leírhatjátok kommentbe, ha más a véleményetek, de nem leszek rá haragos, meg ilyesmi. Nagyon szépen köszönöm, hogy megnéztétek. Ó, meg valami. Jövő héten csinálok, emlékeztető még mindig, csinálok egy olyan videót, amiben megmutatom nektek a 10 legerősebb karaktert a Brawl Stars-ba. Nem spoilerezek le semmit, nézzétek meg, jó, vicces lesz. Ha erre a videóra összegyűlik a 10 like, akkor csinálni fogok egy Minecraftos hardcore izét. Tudom, már megígértem egyszer, de most csinálunk egy ilyet, hogy 10 like, hogyha meg lesz ezen a 10 like, meg a másikon is meg lesz a 10 like, akkor csinálom a Minecraft hardcore világot. Nagyon szépen köszönöm, hogy végignéztétek ezt a videót, dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, mind a 3 csatornára. Spoiler, lesz egy negyedik is, ami az alternatív történelemre fog hallgatni, de nem fogok spoilerezni nektek. Nagyon szépen köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Hello, én Emelkrokatú BS voltam, még találkozunk legközelebb. Sziasztok!